Egy könyvet szeretnék a figyelmükbe ajánlani, a saját könyvemet, amelyet a válság kapcsán a hitelezési problémák kezelésére és az emberek segítésére készítettem el. Ez összefoglalja mindazt a munkát, amit az elmúlt 8 évben a hitelezés területén végeztem. Rengeteg emberrel találkoztam, sok hitelügyletet készítettünk, mint tanácsadó mi is elő, és intéztük ezeket az ügyleteket a bankon keresztül. Tehát a folyamatnak a teljes spektrumát volt alkalmam megismerni, és ezeket a tapasztalatokat foglaltam össze egy könyvbe. Ez a könyv nem csak a jelzáloghitelekkel, hanem a fogyasztási hitelekkel, autóhitelekkel, az összes hiteltípussal, számlához kapcsolódó folyószámlahitelekkel, áruhitelekkel is foglalkozik. Felhívja az emberek figyelmét arra, hogy az életünkben mi a hitelek szerepe, milyen a jó hitel és milyen a rossz hitel, milyen hitelt javasolt fölvenni, milyen esetben lehet hitelt beruházási célra nagyon jól alkalmazni, és melyek azok a hitelek, amelyek az ember életét képesek tönkretenni. Meglepő dolog, én tudom, de nem annak ajánlottak a fogyasztási hitelek, akinek nincs pénze. Magyarországon ennek ellenére mégis rengetegen vettek föl úgy fogyasztási hitelt, hogy nem volt pénzük, valamilyen fogyasztási igényüket hozták előre, de nem rendelkeztek megfelelő jövedelemmel ahhoz, hogy ezt a hitelt hosszabb távon, magas törlesztési költségekkel, kamatokkal képesek legyenek törleszteni. Ez az út, amelyen képesek az emberek tönkretenni az életüket. Annak érdekében, hogy ne járjon így, olvass el a könyvemet, tegyen különbséget a jó és a rossz hitelek között, ha pedig bajba került, akkor olvass el a könyvben, hogy milyen lehetőségei nyílnak a megoldás megtalálására. A könyvet e-book formájában, PDF változatban postázunk minden megrendelő számára. Köszönöm figyelmüket, Tatár Attila voltam.